át, s bár meg lehet, néha kicsit félt, mindig szerette a szép mesét. Meleget adó napsugár, örömöt hoz bármerre jár, s lehet néha borús az ég, nincs itt semmi baj, csak mesé még. Siker. De azt megígérjük, hogy titeket soha-soha nem felejtünk el. Szivárvány színű pillangó, messzire szállni volna jó, de visszahúz még a kis szíve, mégis tovább kell repülnie. Elbúcsúzunk az óvitól, útnak indulunk holnaptól. Óvó nénik, már tudjuk jól, hogy ez a mese rólunk szól. Új kalandok várnak, izgalmas évek, száz kudarc, száz siker. De azt megígérjük, soha-soha nem felejtünk el. Új kalandok várnak, izgalmas évek, száz kudarc, száz siker. De azt megígérjük, hogy titeket soha-soha nem felejtünk el. Óvó nénik, most elmegyünk. Kedves vendégeink, szeretettel köszöntöm Önöket palagási ünnepségünkön. Szeretettel köszöntöm fenntartónkat, Szalai Imre polgármester urat, és Farkas Imréné Gitta óvónénit, óvodánk volt vezetőjét. Örülünk, hogy elfogadták meghívásunkat. Szeretettel köszöntöm a szülőket, nagyszülőket, kedves vendégeket, és a tündérfátyol óvoda minden dolgozóját. És természetesen itt mögöttem helyet foglaló nagycsoportos ballagó óvodásokat. Itt ragadnám meg az alkalmat, hogy köszönetet mondjak fenntartónknak, hogy a nevelési évet 5 csoportban, 109 kisgyermekkel esztétikus környezetben kezdhettük meg. És biztosította számunkra a működéshez szükséges feltételeket. Meghallgatta kéréseinket, segített, támogatott bennünket egész évben. A gyermekek egész évben folyamatosan érkeztek óvodánkban, úgyhogy a mai napon 123 fővel zárjuk a nevelési évet. Közülük 30 kisgyermek áll most itt, hiszen ők szeptembertől már az iskolában folytatják tanulmányaikat. Kedves gyerekek! Pár évvel ezelőtt, amikor először jöttetek az óvodába, kicsit megszeppenve, félve, néhányan, mintha mindig ide jártatok volna, lassan, óvatosan fedeztétek fel a csoportszobát. És utána az udvart. Volt, aki egész nap csak Zsuzsi óvó néni, Evelin néni, vagy Elvira néni ölében akart ülni. Bizony volt olyan is, aki sírva kapaszkodott az anyukájában. Ölelgettünk, vigasztaltuk a sírókat, biztattuk a félénk kisgyerekeket. Az óvónénik letörölték a könnyeket, és szeretetükkel, gondoskodásukkal mosolyt varázsoltak a helyére. Óvodás éveitek alatt játszva szinte észrevétlenül tanultatok, okosodtatok, fejlődtetek. Rengeteg élménnyel gazdagodtatok, együtt sírtunk, együtt nevettünk, jókat kacagtunk. Kis megszeppent 3 éves óvodásból érett nagy csoportossá cseperedtetek. Az együtt töltött idő alatt sok élmény hatására közösségé formálódtatok. Kívánom, hogy az iskolába is megmaradjon köztetek ez az összetartás. Kedves szülők, nagyszülők, köszönjük, hogy egy időre rám bízták legféltettebb kincseiket, gyermekeiket, hogy együtt vezessük be őket a környező világ rejtelmeibe. Minden kisgyermek egy külön kis egyéniség. Nincs köztük kép egyforma. Valóságos csoda látni, ahogy nőnek, hogy mind lesznek egyre önállóbbak, okosabbak.
Köszönöm a szülőknek, nagyszülőknek, hogy mindig számíthattunk önökre, hogy együttműködésükkel, támogatásukkal segítették oktató-nevelő munkánkat. Kívánok továbbra is sok erőt, egészséget mindnyájuknak, hogy a jövőben is igazi családi háttér állhasson gyermekeik mögött. Ezúton szeretném megköszönni a szülői szervezet munkáját és segítségét. A bál, a vásár szervezésében adományokkal, gyűjtésekkel támogatták intézményünket. A szülői szervezet aktív tevékenységének köszönhetően hozzájárultak a karácsonyi ajándékainkhoz, a kirándulás buszköltségéhez és a fenntartó jóvoltából hamarosan elkezdődő óvoda udvar felújításához is. A balagási ünnepségünkön nagy szeretettel és tisztelettel köszönöm meg minden kollégám odaadó munkáját, a sok-sok türelmet, a féltő gondoskodást, a példamutatást, a tudást, melyel a rájuk bízott gyermekeinket veszik körül, és biztosítják az esztétikus, tiszta környezetet egészséges fejlődésükhöz. Fájó szívvel, féltő szeretettel engedjük útjukra a legnagyobbakat, de büszként engedem el őket bízva abban, hogy megállják helyüket, és szeretettel gondolnak majd vissza az óvodás éveikre. Kívánom nektek, hogy könnyen beilleszkedjetek az iskolába, alkalmazkodjatok az új szokásokhoz, szabályokhoz, ismerkedjetek a számok és betűk világával, találjatok új barátokat, izgalmas élményekkel gazdagodjatok. Kívánom, hogy tartalmas, vidám hangulatban teljék a nyári szünet, és szeptemberben, kipihenve, kezdhessétek életetek új szakaszát. William Shakespeare szavaival élve, az emlékezéshez nem emlék, hanem szeretet kell, mert akit szeretünk, azt nem felejtjük el. Most pedig következzenek a gyerekek. Yeah!
óvodától mi is búcsút veszünk. Ne gömülj a szája senkinek sírása, búcsúzzunk vidáman a viszontlátásra. Virágbolt, bolt a virágbolt, hullik a sárga virágbolt. Fenn meg a felhők, szállnak az égen, bozza fehéren. Száj, száj, felhő pamacsos, új lett ez zápor aranyos. Új lett ez zápor égi virágbolt, égen nyíló bozza virágból. Szervusz, kedves napsugár, örülünk, hogy itt a nyár. Kérlek, süss jó melegen, pihenhetsz a réteken. Éled meg a gabonát, dombosítsd a sok szép fát. Langyosítsd a vizeket, melegítsd a szíveket. Rajzoltam egy piros házat, ki is lakjon benne. Színes őszi fa levélből, egy nyuszi jó lenne. Elkezdem a pocakjánál, második a feje, boldog. Farkincája kerek, fogd a tollat, rajzolj neki orrot, szája, szemek. Levelet írt a rigó, frissen esett hóra. Üzenete nekem szól, elolvastam róla. Rigó rovás írása, két lábával írta, jó lenne, ha valaki ebédelni hívna. Átszorogjunk, bácsorogjunk, te
Irigyeltem, hogy a tesóm iskolás, hogy ő
neki gyerekjáték, az írás, az olvasás. Csodáltam, hogy ilyen szépen formálja a betűket, s hiába van sok belőlük, ismeri a nevüket. Úgy megy neki az olvasás, akár csak a vízfolyás. Hely, gondoltam, mikor lesz már belőlem is iskolás. S most, amikor beirattak iskolába az idén, megfogadtam a tesómat, utolérem bizony én.
Izabella vagyok itt, tulipán volt a jelen. Sziasztok, Léna vagyok, és Katica volt a jelen. Csibalucca vagyok, és nyaklánc volt a jelen. Fráter Milán vagyok, és Halacska volt a jelen. Rumidorina vagyok, és Holdacska volt a jelen. Andorka Kolos vagyok, és Fa volt a jelen. Azt mondják,
Mosolyog.